kokuszt a földre, különben meg leszölne! Hé, te idiót! Le a kokuszdiót! Oké. Jól van. Lassan! Himbald bandájában küldtag? Vagy a titkos szolgálat küldte? Francia kém vagyok, és ő is. Ich bin der französisch Spionösisch. Hi, hem, de, spy. Do you understand the letter? Mi éppen keressük Himbaldnak a titkos kupját, és annak is a titkos kapuját. És kapsz valamit, ha megmondod, hogy hol van. Itt neked egy toll van. Írni is tud. Mutatok képet, hát ha akkor képes. Lehetséges? Ismerem, jöhetnek is velem. Hát ez remek. Kövessenek. Visszanyerem hitem.